Szevasztok! Sziasztok! Nézd a nevet! Úgyhogy üdvözlünk titeket a mi csatornánkon. Csak ez a bemutató videó. Ez itt Horváth Krisztián. Ő volt félre van. Én Gábor vagyok. És be akarnám mutatkozni, mit fogunk csinálni. Jövő héten péntektől fognak kezdődni a videók. Ma van 22-e. És fogunk bemutatkozni, és a videóba, minden videóba, ami lesz, ezt fogom elrejtetni, és aki megtalálja, akkor írja be a kommentbe, és adok neki valamit. Úgyhogy most elrejtem. Úgyhogy már elrejtettem. Tudjátok, hogy megtaláljátok, mert nem, amúgy mindegy. Most annyit akarom mondani, hogy jövő héten fogunk videózni videókat, és viszik föl még ilyen ankitát, és ti fogjátok megmondani, hogy milyen videókat rakjuk föl nevetséges videókat, aztán rakjunk föl olyan videókat, amik olyan kalandok és ilyenek. Kell tudnunk, hogy nektek tetszik. Úgyhogy ez lehet szerintem minden, és majd akkor jövő héten benneken kijön első videó, úgyhogy biztos nézzétek meg. Szevasztok és kövessetek!